Képzeljétek, beregisztráltam ebbe a Rény futóklubba. Kéne nekem egy ilyen nyomkodó, anélkül már futás sem megy. Aha. 3-nak szabadulnak nekem is. Szóval van ez a Rény futóklub, és egy ismerősöm szólt erről, nem is olyan régen, hogy el kéne jönni erre az előadásra, mert hogy ilyen tök jó dolgok vannak, és hogy szerint ez én nekem az több passzolna. És hát elmentem erre az előadásra, igazából nagyon pozitív dolgokat hallottam az egészségről, a wellnessről, fitségről, és akkor azon gondolkoztam, hogy igazából mi a legrosszabb, ami történhet, beregisztrálok, aztán maximum, hogyha nem érem el azt, amit kitűztem célt, akkor adtam valamit az egészségemnek, igaz? Hát és akkor ugye megjelentek ott olyan embereknek a képei, videói, akik viszont már sokkal magasabb szinten voltak, tehát sokkal komolyabbak voltak már ezen a téren. Voltak olyanok, akik ilyen maratoni futók voltak, tudjátok, ilyen gyémántok, meg aztán voltak azok a vasemberek, az Ironmanek, azok a Black Rain Diamondok, és hát nagyon tetszett az ő eredményük, rájuk néztem, és jól néztek ki, kocka has, látszottak a munkának az eredményei rajtuk, és hát mindjárt úgy voltam vele, hogy na, ez az, ami nekem is kell. Úgyhogy én fogtam magamat és beregisztráltam, ami egyébként érdekes, mert korábban soha nem tudtak behúzni ilyesmibe. De hát úgy kerestek már meg ezzel, azzal egy-két sporttal, tudod, hogy így agitáltak, hogy menjek. És hát egyszer volt egy olyan, hogy beiratkoztam egy ilyen fitness terembe, és aláírtam egy éves tagságit. Most az úgy nézett ki, hogy ha mész, ha nem mész, egy éven keresztül autósipen vagy. Jó? Tehát így mindig vonják. És hát igazából elmentem 3-4-szer oda edzeni, utána fájt mindenem, tehát volt egy izomláz, volt egy reakció, ezt kipihentem 4 hónap alatt, és addigra pont jött a nyár. Na most tudjátok, a nyár az szent, tehát akkor nem dolgozunk semmit, senki se dolgozik, megáll az élet. Aztán hát szeptemberben meg én nagyon akartam volna menni edzeni, mert rám is fért volna, mert tudom, hogy azt kellene, de akkor kezdődött az iskola, gyerekekkel kellett foglalkozni, stb. Aztán egyre közelebb került az őszi szünet, hát akkor meg csak nem veszem el a családtól azt az időt, tudod, hát akkor velük kell lenni, otthon vannak a gyerekek is. És hát ott volt a nyakunkon a Mikulás, karácsony, szépen vége volt az évnek, és hát meg kellett volna hosszabbítani a tagságit. És hát akkor így azért számot vetettem, hogy mennyire is megy nekem ez az edzés dolog. Megnéztem magam a tükörbe, hát nem néztem ki jobban, mint előtte. Pedig, figyelj, én minden hónapban becsülettem, befizettem a tagságot. Jó? Tehát ott voltam az autósüben úgy, ahogy kell, egyszer se hagytam ki. Edzeni is volt, hogy elmentem. De nem. Hát gondoltam, lehet, hogy az alkatom nem olyan. Hát vagy a genetika, tudjátok, nem mindenki születik úgy, hogy neki való egy sport. Azért rájöttem, hogy ez nekem nem való. Aztán itt valahogy ennél a Rény futóklubnál ennél éreztem, hogy ez más, hogy ez több lesz annál. Itt más volt a légkör. Elmondták, hogy itt olyan edzők vannak, olyan mentorok, meg szponzorok, hogy azok segítenek. Nem egyedül kell csinálni. Meg elmondták, hogy van egy olyan módszer, egy olyan edzésterv, amivel el tudom érni a céljaimat. És hát akkor beregisztráltam. És hát megvettem ezt a kezdőcsomagot, volt ilyen rénes futópóló, futócipő, pulzusmérős óra, sapka, meg letöltöttem a futó applikációt. És hát kész voltam arra, hogy futó legyek, el is mentem az edzőhöz, és mondtam neki, hogy na, én nekem nagy céljaim vannak, úgyhogy itt aztán előtte ne titkoljon el semmit, ide a tuti van. És hát mondta az edző, hogy nagyon jó, szuper, menjen melegítsébe, egy kis ilyen körzés, olyan körzés, ez az amaz. Hát tudod, az ember elgondolkozik, hogy én nem bemelegíteni jöttem. Hát válkörzést tudok csinálni otthon is. Én csak mondta, hogy figyelj, válkörzés, térdkörzés, névlista, célfüzet. Nem mondom, de én azért jöttem, hogy vasember legyek, hát nekem arról kéne, hogy tanítson, nem ezekről a dolgokról. Igaz? Van némi párhuzam. Aztán azt mondja nekem, miután bemelegítettem,
hogy hát szuper, akkor most menjek fel a pályára és fussa 2 kört. Hát hogyan? Hát ha tudnék futni, akkor nem jöttem volna ide, hogy megtanuljam, nem? Hát azért az ember szeretné ezt jól csinálni, tehát én azért komolyan gondolom ezt a dolgot. Én nem akarom csak úgy elkapkodni, vagy esetleg elrontok valamit, elhibázom, nem? Hanem ott megvettem otthonra is azt a nagy futó enciklopédiát, nem is olvastam még ki. Ráadásul múltkor láttam a YouTube-on, hogy egy rakás olyan tudományos videó van futásról, meg olyan szemináriumok, amiket még nem is láttam. Nem fog csak úgy fölmenni a pályára. Hát a cipőbe is magultam bele először, azt tudom milyen benne futni. Nincs terméktapasztalatom. Hát most hogy lennék hiteles a pályán? És akkor végül is csak úgy történt a dolog, hogy azért elmentem futni. Tudjátok, nálatok is vannak az üzletben ilyen emberek, igaz? Hogy biztos nem tide, de talán ismertek ilyet, aki az a fajta típusú ember, néhányan mosolyogtok, igen, hogy akkor majd csinál valamit, ha már mindent tud. Igaz? Hát akkor elmegyek a szemináriumra, már annyit keresek. Hát drága, akkor soha nem fogsz annyit keresni. Nem? Majd akkor tartok egy előadást, amikor már jó előadó vagyok. Hát hogy? Otthon a tükör előtt gyakorolsz 10 órákat naponta? Vagy hogyan lesz egy jó előadó? Meg majd akkor megtanul, vagy akkor elmész a vízpartjára, amikor megtanultál úszni, nem? Addig az asztalon. Nehogy belefülöl, nehogy vizet nyer, mert azért az kellemetlen érzés tud lenni. Na aztán csak úgy voltam vele, jó, ezt a pár kört lefutom, és hát nekiálltam futni, és azt mondja az edző, hogy jó, nagyon jó, igazából arra lenne kíváncsi, hogy mik az én céljaim. Hát mondom, vannak az én hosszabb távú céljaim, tudod, ez a vasemberség, meg a tripla vasember. Van egy-két ilyen hosszabb távú, de az elején a feladat adott, mert van itt egy nagy kocka, ebből kéne csinálni sok kicsit. Azt mondja nekem, hogy nagyon jó, ehhez van egy tervünk, kérlek szépen, így és így kell étkezned, meg így és így kell edzened ennyi ideig. És hát kaptam tőle egy ilyen 90 napos tervet, és hát tök jó hangzott így. Néztem, olvastam, és már láttam magam előtt azt, hogy mama otthon itt mossa a ruhákat, és olyan lesz, amit én akarok, az lesz a cél. És hát elkezdtem ezt a diétát. Meg kell mondjam, hogy azért nem mindig egyszerű. Tehát helyek közben betartom, jó? Tehát mindig odafigyelek, szinte mindig betartom. Egyedül a kávé melletti cigiről nem voltam hajlandó lemondani, mert az nekem kell, anélkül nem élet az élet. Meg nekem egy kicsit szélsőségesnek tűnt, tudod? És sokszor hallottam már mindenkit, hogy ezek a szélsőségek, ezek nem annyira jók, legjobb az arany közé, tudod, mert valahol az megbosszulja magát. És hát én elhiszem, hogy az én edzőm az többszörös vasember, és minden héten kiírja a webirodája azt, hogy vasember, de azért az én testemet csak én ismerem jobban, tudod? És akkor így rájöttem, hogy úgyis kell a szénhidrát az agynak, mert elő is olvastam már egy blogot, és bevezettem, hogy mindent betartok, a kávé mellett a cigi kivételével mindent betartok, csak edzés után leszek meg minden nap egy csokit, meg este lefekvés előtt. Miért? Mert kívánom. Hát figyelj, a testem azt tudja, nem, hogy mi kell neki. Tehát ha kívánom, akkor neki kell adni. Figyelni kell a megérzéseikre. Egy nagy tanulság. Soha nem változtasd meg a receptet. Jó? Tehát, hogyha van egy terv, akkor azt csináld úgy, ahogy kell. Hallgass arra a mentorra, mert ő tudja, hogy mit csinál. Nem a testedre, meg nem magadra, a saját gondolataidra kell hallgatni, mert azok azt az eredményt tudják hozni, ahol jelenleg vagy. Valami mást akarsz, akkor hallgass valaki olyanra, akinek az eredményei ott vannak. Nagyon egyszerű. A Veres Zoli is fölírta, egyszerű. Csak magunkkal kell megküzdeni. És ott van az edzés is, hogy hát a tervnek ugye volt egy másik része is, hogy milyen edzéseket kell csinálni. Egy ilyen edzésterv, és hát az is egy kicsit olyan szélsőséges volt. És úgy voltam vele, hogy igazából majdnem mindent megcsinálok, most egy-két feladat a végén elmarad, meg áttolom a jövő hétre, most abból csak nem lehet semmi baj, mert maximum később érem el a célomat, nem? Most hát nem akkor, hanem egy picit később, amúgy is én az a lassú víz, partot most típus vagyok, én ebben hiszek. Eddig is bevált az életbe, majd biztos ezentúl is befog, de hát mentorka az, köszönöm, hogy van jó tanácsok vannak, de hát én azért tudom, hogy mi az, ami nekem kell.
soha ne áltasd magad azzal, hogy a 98% az ugyanazt az eredményt hozza, mint amire az a terv elkészült. Ha van egy terved, van egy napi terved, az a te kívánt célodból van visszavezetve. Ahhoz, hogy oda el tudjál jutni, ahhoz minden részét meg kell csinálni. Az a kis 1-2%, ez dönti el, hogy valaki eléri a célját, vagy nem. Ezek a kicsi különbségek. Mert a könnyű részét, ami kényelmes, azt megcsinálja mindenki. Tényleg, aki elkezdi ezt az üzletet, a laza részét, a bemelegítést, a kocogást, azt nem nehéz megcsinálni, ezt úgyis megcsinálja mindenki. Az eredményben a különbségek ott jönnek, hogy azon túl ki mennyit teljesít. Mohamed Alinak van egy nagyon jó mondása, és ő azt mondja, hogy ő nem számolom a felüléseket, csak onnantól, amikor már annyira fáj és olyan elviselhetetlen, hogy tudom, hogy mindenki más feladná. Mert tudom azt, hogy csak az az, ami engem bajnokká tesz. Tehát ott a különbség többiekkel szemben. Ha neked van egy terved, akkor 100%. Azt úgy teljesítsd, ahogy. Ha ez napi szinten van, akkor is ne feküdj le addig aludni, amíg nem végezted el. Akkor érsz el a célodhoz. Hogyha kevesebb, lehet, hogy soha nem éred el. Nem később éred el, lehet, hogy soha nem éred el. Aztán ez az idő is egy kicsit keresztbe tett nekem, mert ugye megvoltak a tervek, mikor, hogy megyek futni, és hát eddig jég volt, hát a jégre már csak nem megyek, mert azért hát azon futni nem a legbiztonságosabb. Most meg elkezdett olvadni, hát olyan latyak van, érted, hogy az ember nem szívesen csattog végig a sárba. Múltkor meg a munkahelyemen kellett egy kicsit tovább bennmaradni, hazaértem, akkor már azért a gyerekek is iskolából haza, stb. Akkor már megint nem tudtam elmenni edzeni, aztán szombaton meg egy ilyen réndére kellett mennem, akkor azért maradt ki a futás, vasárnap a családék, tőlük nem vettem el az időt, tudjátok, tehát az szent, úgyhogy akkor azért nem tudok edzeni. És hát el kellett gondolkoznom azon, hogy igazából a sikeres emberek, akik maratont futnak, meg versenyeket nyernek, azok vajon mind szingli férfiak, és egyiknek sincs se családja, se munkahelye, meg ott mindig a klíma olyan tökéletes, állandóan lehet menni futni, de hogy a bánatban lett ez? A körülmények nem így működnek. Tehát ez nem úgy van, hogy Badár László és Kriszta otthon grillpartizott, sütötték a húsit, és várták, hogy a körülmények olyanok legyenek, és Black Rain Diamondok lettek. Jó? Vagy nem úgy történt, hogy Csunkis Tünde egyik reggel arra kelt, hogy benézett a webirodába, és wow, gyémánt telik. Gyerekek, egy-egy ilyen siker, egy-egy cél elérését sokszor évek munkája előzi meg. És már akkor tudja, és tervez rá, agyal, számol, és céltudatos munka az, míg odáig eljut valaki. Ezt tiszteld, és ha tiszteled, akkor tudsz belőle tanulni. És tanulj belőle, és csináld meg te is. A kisebb szint ugyanígy történik. Egy menedzser szintnél is fókuszálni kell és agyalni. Ha az a cél, hát akkor ott legyen szem előtt és rakd össze. Számolni kell? Számoljál. Taktikázni kell? Taktikázz, meg van engedve. Nincs benne a rész szabályzatban, hogy figyelj, no számolás, no taktika, csak véletlenül lehet valaki valamilyen karrier szinten, jó? Érd el, csináld meg. Úgyhogy a körülmények azok egyáltalán nem számítanak. Aztán ebben kell, hogy valljam, hogy egy kicsit el vagyok bizonytalanodva, mert most már azért 8. hónapja, hogy itt a Rain futóklubba be vagyok regisztrálva, és hát tényleg azért tartom az étrendet is, kivéve a cigi meg a csoki, de az nem számít. Meg az edzésekre is mindig eljárok, amikor jó idő van. És mégis néztem, és igaz, hogy amikor elkezdtem ezt a Rain futóklubot, akkor még csak 500 métert tudtam futni, de most sem tudok többet 10 kilométernél, pedig a félmaraton kell ahhoz, hogy a cég elvigye Utahba. És akkor hol van az még? Aztán egy ilyen pár kilót fogytam csak, tehát semmi eredményem nincs. És azon gondolkoztam, hogy lehet, hogy ez az egész dolog, ez valamilyen nekem ez nem működik. Én mindent megpróbáltam, én valószínűleg nem is vagyok olyan. Mikor is fölhívott anyukám, kérdezte, hogy na fiam, hogy megy az edzés? Hát mondom, anya, sehogy. Csomó időt beletettem már, csomó energiát beletettem már. 8 hónap,
nem is futottam még maratont, vasember se láttam. Hát nem is tudom. És azt mondja, hogy figyelj, fiam, nem akartalak én ezzel bántani korábban, de hát én már az elején ezt tudtam, hát gyerekként sem voltál az a sportos alkalom, tudod? Kicsiként is, hát sírtunk szinte, hogy rád néztél, nem tudtál futni, inkább gurultál. És hát amikor mondtad, hogy te ebbe belevágsz, én őszintén olyan jót akartam, de lehet, hogy ez tényleg nem neked való. És hát az az igazság, hogy egy kicsit meg is nyugodtam, mert a feleségem is azt mondta, hogy ő neki tetszek így pocakkal is, és ő nagyon szeret, neki sokkal fontosabb az az idő, amit inkább otthon töltök, és nem bánja, ha edzés helyett inkább otthon maradok. Nem baj az, hogyha nem így nézek ki. A vélemények között nagyon-nagyon kevés olyan van, ami támogat téged a célod irányába. Ne várd, hogy ez más legyen. Tehát, ha van egy célod, van egy álmod, akkor azt neked kell véghez vinni. Nem kell azt várni, hogy ezzel majd mások egyetértenek, meg azonosulnak. Az nem az ő céljuk, az a tiéd. Egy cseresznyefa azért, mert az a célja, hogy cseresznyét akar növeszteni, magasból nem foglalkozik azzal, hogy a csipkebokor az mit gondol róla. És azt gondolja, hogy ez lehetetlen cseresznye. Csak csipkebogyót lehet. Jó? Tehát egyszerűen az embernek saját magának kell uralni ezeket a dolgokat. És ezt kell elsajátítani. És ehhez kitartóan dolgozni kell, és következetesen. Néha az eredményeknek nincs meg azonnal a látszatja. Tehát van olyan, hogy csinálod, és nem látod. Viszont hosszabb időtávlatában, amikor visszanézel, mindig tisztán látszik az, hogy a befektetett munka soha nem vész el. Soha. Valahol, valamikor egyszer az úgy a felszínre tör, valami sikerül, vagy valamiben jobb leszel, de az biztos, hogy annak van egy eredménye, egy pozitív eredménye, amit te beletettél. Ezt tudd előre. És azért van egy nagy szakadék itt sokszor a munka és munka között, mert ez a következetesség, ha megszakad, akkor van, hogy előről kell kezdeni. És ezt csak úgy értékeljük, azért hoztam ezt a példát ezzel a kis pulttal, hogy tudod, ez biztos láttatok ilyen kutat, hogy pumpálod, az elején folyik rólad a víz, és egy csepp víz nem jön belőle, csak rólad. És csak pumpálod, de nem látod, hogy a felszín alatt szépen elindult fölfelé a víz. Jön fölfelé, már majdnem ott van, te meg pihensz egy kicsit, visszamegy az egész, pumpál, már majdnem ott van, megint megpihensz, és ezt csinálod egy napig, és azt mondod, hogy figyelj, egy nap alatt ebből a kurtból nem lehetett vizet csinálni. Ez ki van száradva. Oda jön valaki, és csak 3 másodpercet tovább bírja, mint te, pumpál, elindul a víz, első csepp, és utána így, és ömlik belőle, így. De jó hangja van. Jó? Tehát ez a munka is ilyen. Csinálod a dolgokat következetesen, de kell hozzá, amit úgy hívunk, hogy a beérés törvénye. Egyikünk sem olyan okos, hogy előre lássa mindig, hogy mikor fog sikerülni. És nem mindig úgy, ahogy te azt elvárod. De hogyha tudod azt, hogy azt a célt el akarod érni, és addig kitartó vagy, akkor biztos, hogy teljesülni fog valamilyen formában. Ez egy nagyon fontos dolog. Aztán a céltudatosság is egy fontos dolog, mert nem elég csak dolgozni. Azt szoktuk mondani, hogy itt nem keményen kell dolgozni, hanem okosan. Keményen a bányába kell dolgozni. Ez nem egy kemény munka, itt okosan kell dolgozni, tudni azt, hogy mit miért teszel. Ehhez legyen meg a célod. Ki az, akinek közületek van már célja? Wow! Ki az, aki eldöntötte, hogy a következő rain day-ig egy szintet fog lépni? Ki az, aki eldöntötte, hogy a következő rain day-re gold lesz? Egy-két merészkész. Oké, akkor Hanna légy szíves, meg Zoli légy szíves, gyertek már ki ide. Kamerát adnál apának egy kicsit. Mutatok nektek egy trükköt, jó? Hogy lehet ezeket a célokat megcsinálni? Köszönöm szépen. Zolikám. Futásnál van egy nagyon jó bevált módszer. A céltudatosságnak a lényege a következő. A célodat, hogy az a tiéd legyen, a szívbőrűnek kell lenni. Kitűzöd a szíveddel, amire igazán vágysz. És utána a feladatod, hogy ezt betartatod az elméddel. Oké? Ezt néha át kell verni egy kicsit, pihent agyunkat, mert ő ellenünk fog dolgozni, mert ő szeret pihenni, megóvni minket mindentől.
Jó, problémáktól, nehézségektől, fáradtságtól, mindentől. Na most ezt a futásnál jöttem rá arra, hogy ha futsz, és van egy nagy domb előtte. Kaptok egy sapit. Fehéret, stílusosan. Jobban megy zöld. Ezt húzzátok fel, úgy. Na most, gyertek ide mellé, erre az oldalamra. Arra fordulunk, de ne úgy áll is. A következő a játék. Célunk mondjuk egy 10 km. És útközben van egy domb. Jó, ami marhára fárasztó. És az elméd az fölfogja, hogy ez egy domb. És miközben mész, folyamatosan azt fogja mondani, hogy nézed a dombtetőt, és azt fogja mondani, hogy milyen rohadt magas, és még menj vissza, úristen, és ezt nem is lehet kibírni. Na most képzeljétek el a játékot, hogy fogod a sapkádat, fogjátok meg is, húzd annyira le, hogy 2 méternél messzebb ne állsz. És úgy futsz előre. És tudod, mi történik? Nem érzékeli az agyad az emelkedést. És egyszer csak azt látod, hogy a 2 méter helyett már 3 métert látsz, vagyis túl vagy az emelkedő. Köszönöm szépen, Sapja, tietek. Emlékeztetem az arra titeket, hogy a következő évben jól közvetletik, és hogy ez a technika az át fog titeket segíteni mindig a nehézségekkel, jó? Köszönöm szépen. Tehát, tartsatok nekik! Tehát az agyadat meg kell néha egy kicsit trükközni, hogy ne beszéljen le a dolgokra. Hadd beszéljek egy picit a pillanatról. Ahhoz, hogy egy jó kis termű cseresznyefánk legyen. Ki az, aki tudja, hogy mikor volt a legalkalmasabb időpontja annak, hogy ezt elültessük körülbelül? Október? Hogy most teremjen? Jó, lehet, hogy az egy 10 évvel ezelőtt volt. Én sem tudom. Megmondom őszintén. De mondjuk a legjobb időpont az 10 évvel ezelőtt volt. A második legjobb időpont az most van. Jó, mert 10 évvel ezelőttre nem fogsz tudni visszamenni. Tehát ahhoz, hogy te elérjél egy eredményt, látsz valakit a színpadon, akinek van egy eredménye, és azt gondolod, hogy hú, nekem ahhoz az eredményhez 5 évvel ezelőtt kellett volna elkezdenem, de most már nem tudod 5 évvel ezelőtt elkezdeni. De most igen. Ez az a pillanat, amikor el tudod. És ehhez van egy olyan ősi segítség, amit eddig nem osztottam meg senkivel. A hír úgy állja, hogy egyszerűen nagyon nagy navahó törzsfőnök, miközben az egyik szertartása során kapcsolatba lépett a szellemvilággal, akkor megkapott egy olyan információt, amit az emberiség közül csak ő tudott, és az ő törzse onnantól kezdve. És a szájról szájra adta tovább, és ez az információ, ez arra vonatkozott, hogy az ember hogyan tud elérni bármit az életben. És hát ez egy nagyon fontos dolog, és szerencsémre volt egy kedves ismerősöm, aki az egyik ilyen leszármazottját ennek a törzsfőnöknek személyesen ismeri, és őtől eljutott hozzám ez az információ néhány évvel ezelőtt. És most én úgy döntöttem, hogy ez egy ilyen neves nap, megosztom veletek ezt a dolgot. És úgy szól a történet, hogy a törzsfőnök megkérdezte, hogy 3 nyilvessző, figyeljetek nagyon, számok is fontosak. 3 nyilvessző közül mindig az, amelyik a legmesszebb száll, amelyiket ki is lövik. Úgyhogy én kívánom azt, hogy itt vagytok, mindenki be van töltve a rénnevezető íba. Föl van húzva, meg van feszítve. Legyetek azok, akik kilövik magukat. Csak a döntésedbe kerül. Lőd ki magad, suhanj addig, amíg el nem éred a célodat, és találj bele. Ehhez kívánok mindenkinek sok sikert. Köszönöm.